Kegyelem, irgalmasság és békesség adassék nékünk bőségesen Istentől, a mi atyánktól, és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Szeretett testvéreim, pünkösd ünnepén magasztaljuk az Úr nevét, énekszóval 433. dicséretünk első versét énekeljük fennállva, 433. énekünket énekeljük. Szólj, szólj hozzám, Uram, mert szolgád hallja szódat. És fogadjátok nagy szeretettel énekarunk ünnepi szolgálatát. Yeah.
Szívvel köszönöm meg énekorunknak lélekemelő szolgálatát. A fiatalok, a gyermekeket megkérem, hogy vasárnapi iskolai foglalkozásra a Kősziklába menjenek át. Mi pedig, testvérek, folytassuk Urunk magasztalását, dicsérjük őt a megkezdett 433. dicsérettel. A már megkezdett énekünket folytassuk és énekeljük végig annak második versétől. 433. énekünk második verse így kezdődik: adj lelkedből erőt. Yeah.
A mi segítségünk, ünnepi Isten tiszteletünk megáldása és megszentelése, jöjjön az Úrtól, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök és igaz Isten. Amen. Drága testvéreim, szeretett ünneplő gyülekezet, az apostolok cselekedeteiről szóló könyv második fejezetéből olvasom ma az igét, annak első 12 versét, az igét figyelmesen, alázatos szívvel, leülve hallassátok meg. A megnevezett helyről, a cselekedetek könyvének második fejezetéből így szól ma hozzánk az igen. Amikor pedig eljött a pünkösd napja, és mindnyájan együtt voltak ugyanazon a helyen, hirtelen hatalmas szélrohamhoz hasonló zúgás támadt az égből, amely betöltötte az egész házat, ahol ültek. Majd valamilyen lángnyelvek jelentek meg előttük, amelyek szétoszlottak és leszálltak mindegyikükre. Mindnyájan megteltek szent lélekkel, és különféle nyelveken kezdtek beszélni úgy, ahogyan a lélek adta nekik, hogy szóljanak. Sok kegyes zsidó férfi élt akkor Jeruzsálemben, akik a föld minden nemzete közül jöttek, amikor ez a zúgás támadt, összefutott a sokaság, és zavar támadt, mert mindenki a maga nyelvén hallotta őket beszélni. Megdöbbentek és csodálkozva mondták, én, akik beszélnek, nem valamennyien Galileából valók-e, akkor hogyan hallhatja őket mindegyikünk a maga anyanyelvén? Pártusok, médek és elámíták, és akik Mezopotámiában laknak, vagy Júdeában és Kappadóciában, Pontuszban és Ázsiában, Frígiában és Pamfíliában, Egyiptomban és Líbia vidékén, amely Ciréné mellett van, és a római jövevények, zsidók és prozeliták, krétaiak és arabok, halljuk, amint a mi nyelvünkön beszélnek az Isten felséges dolgairól. Megdöbbentek mindnyájan, és tanástalanul kérdezgették egymástól, mi akar ez lenni? Drága testvéreim, ezek az élő Isten beszédei, a ég és a föld elmúlnak, beszédei soha el nem múlnak. Emeljük fel szívünket, imádkozzunk. Kegyelmes mennyei édesatyánk, örökkévaló Istenünk, életnek ura és életnek forrása, köszönjük az első pünkösdöt, amely elindította a tanítványokat az ő szolgálatuk végzésére. Köszönjük, mennyei édesatyánk, az egyházunk születésnapját, mert tudjuk, volt egy nagy kezdet, egy nagy elindulás, de hiszük, édesatyánk, hogy nem pusztán visszatekintenünk kell erre a napra, nem csak emléknap számunkra a pünkösd, hanem újra és újra megismétlődő csoda. Hiszük, hogy a mi nemzedékünkre is ki akarod árasztani a te áldott szent lelkedet. Bennünket is meg akarsz újítani, és nem akarsz abban az állapotban hagyni, amelyben vagyunk. Nem akarsz bűneink láncaiban, nem akarsz nyomorúságunkban, erőtlenségünkben hagyni. Fel akarsz emelni, meg akarsz bátorítani, meg akarod áldani a mi életünket. Kérünk, szólj ma hozzánk, kérünk, taníts bennünket, kérünk, a te ígédet nyisd meg előttünk. Áld meg az ige hirdetőjét, hogy képes legyen a te üzenetedet tolmácsolni, és áld meg minden jelenlévőt, minden ige hallgatót, hogy készek legyenek meghallani, szívükbe zárni, megtartani a te drága igédet, megváltunkért, Jézus Krisztusért. Hallgass meg, kérünk. Amen. Kedves testvérek, hangolódjunk az igére, 153. dicséretünknek a negyedik versét énekelve, 153. dicséretünknek énekeljük a negyedik versét. Által jársz te mindent, rám ragyogni enged, életadó áldott lelked. Thank you.
Szeretett testvéreim, kedves gyülekezet, János evangéliumának 14. fejezetéből olvasom az igét a 15. verstől a 20. versig. A mi Úrunk Jézus Krisztus mondja, ha szerettek engem, megtartjátok az én parancsolataimat, én pedig kérni fogom az Atyát, és másik pártfogót ad nektek, hogy veletek legyen mindörökké az igazság lelkét, akit a világ nem fogadhat be, mert nem látja őt, nem is ismeri, ti azonban ismeritek őt, mert nálatok lakik, sőt, bennetek lesz. Nem hagylak titeket árván, eljövök hozzátok. Még egy kis idő és a világ többé nem lát engem, de ti megláttok, mert én élek, és ti is élni fogtok. Azon a napon megtudjátok, hogy én az Atyámban vagyok, ti én bennem, én pedig ti bennetek. Amen. Foglaljuk a helyünket, testvérek! Drága testvérek, ünneplő gyülekezet! Pünkösd ünnepe úgy indul el a tanítványok számára, hogy együtt vannak mindnyájan ugyanazon a helyen. Együtt vannak, és valami felfoghatatlanul hatalmas erő járja át őket. Külsőleg és belsőleg is azt tapasztalják, hogy valami olyan történik velük, ami már felülmúlja az emberi tudást, ismeretet, ami Isten mennyei világának a törvényei szerint zajlik. Hiszen bűnös ünnepén összekapcsolódik egy bizonyos ponton, ami földi világunk, földi valóságunk, Isten mennyei birodalmával. És ez mindent megváltoztat. Belénk az életterünkbe Isten lelke, és ahogyan teljességgel lehetetlennek látszott, hogy egy zárt épületben egyszer csak szélvihar támadjon, és lehetetlennek látszott, hogy kettős lángnyelvek szálljanak le rájuk, épp úgy lehetetlennek tűnik, hogy az eddig gyávának, alkalmatlannak bizonyuló tanítványokból egyszer csak bátor, elszánt apostolok legyenek. Lehetetlennek látszott, de valóság lett. Testvérek, a szél erejét úgy ismerjük, mint ami átrendez, felfrissít, megmozgat dolgokat. Néha látjuk és tudjuk, hogy egészen félelmetes formában találkozunk vele, amikor minden gyönge építményt felszaggat, magával ragad, lerombol. A tavalyi esztendőben bennünket is megijesztett egy picit, akkor, amikor egy vihar során a tornyok egy darabját leszakította, néha megijeszt, megrémít bennünket a szél, néha viszont kifejezetten várjuk. Várjuk, amikor a tikkasztó hűségben egy kis fuvallat formájában felfrissít bennünket. A tűz, amely megjelenik az égében, éppen ilyen megfoghatatlan erő számunkra. Néha vágyódunk a közelébe, amikor összefagytunk, vacogunk, olyan jól esik a tűz körül lenni, néha pedig megdöbbent bennünket az ő iszonyú erejével, amikor szinte mindent megemészt, elpusztít a maga útján. Isten lelkének a munkáját ábrázolják ki ezek a megmagyarázhatatlan pünkösdi jelenségek is. Ott, ahol régóta dohos, áporodott a levegő, Isten a szél zúgásával és erejével érkezik, hogy megújítson, hogy felfrissítsen, és mindeközben a szél elsöpör mindent, ami ránk rakódott az évek, vagy akár évszázadok alatt, eltakarítja a port, ami a lelkünk világára rárakódott, és nem csak a templomaink padjaira, elhordja a szemetet, a sok felesleges dolgot, amit bepakoltunk a mi hit életünkbe, és eljön testvérek az Úr tűzben is, kihűlt szíveket felhevít, és megfagyott közösségek, gyülekezetek kezdenek el újra éledezni, ugyanakkor felperzsel, megemészt mindent, ami értéktelen, ami szemét, ami salak, aminek nem kellene jelen lennie az életünkben. A változást, a megújulást
Krisztus maga is megígérte, ahogy az imént fel is olvastam, de nézzük meg közelebbről is, mélyebben, miről beszél a megváltó. És ahhoz, hogy valóban értsük, mit jelent a pünkösdi változás, a pünkösdi átalakulás, elő nyilvánvalóan meg kell vizsgálnunk, milyen az ember helyzete, és milyen az ember állapota Isten szent lelke nélkül. Először azt emelném ki, amiről maga Jézus is beszél az imént felolvasott szakaszban. Egyetlen szócska, árva. Az Istennel való élő közösség nélkül, a lélek belső munkája nélkül, az ember bármennyire is körbe legyen véve tömeggel, családdal, barátokkal, a szíve legmélyén mégis árvának érzi magát. Mert a teremtettségünknél fogva mindnyájan vágyódunk az Istennel való kapcsolatra. Nem létezik olyan dolog, amivel ezt ki lehetne váltani. Sokszor persze megpróbáljuk. Sokszor nem tudatosul az emberekben, és ezért végig próbálgatják az élet adta lehetőségeket, pótszereket, póteszközöket, hogy megszűnjön bennük az árvaság érzése. És erre mondta egy híres tudós, matematikus Blaise Pascal, hogy az Isten alakú űrt bennünk nem lehet semmi mással és senki mással betölteni. Egyedül az Úr töltheti be a tékozló fiúnak, haza kell térnie. A szerető atyának az ölelő karjaiba kell borulnia, ahhoz, hogy megszűnjön az árvassága. Pünkösd ünnepének ez az első vetülete. Isten szeretné összegyűjteni magához azokat az embereket, akik egészen eltávolodtak, elszakadtak tőle, és akiken úrrá lett az árvasság érzése és állapota. A második jellemző dolog az Isten nélküli állapotban az erőtlenség. És Jézus nem véletlenül fogalmaz így az ő mennybe menetele alkalmával, amiről szolgáltam is közöttetek, közvetlenül pünkösd előtt 10 nappal erőt kaptok, amikor eljön hozzátok a Szentlélek, és tanúim lesztek Jeruzsálemben, egész Júdeában és Samáriában, sőt egész a föld végső határáig. A tanítványok teljes mértékben meg voltak győződve róla, hogy Jézus személyes jelenléte és segítsége nélkül el fognak bukni. Kudarcot vallanak, hogy a tanítványság megszűnik és vége szakad a csodálatos éveknek. Csüggettek, szomorúak voltak, pedig Jézus korábban azt is mondta, jobb néktek, ha én elmegyek, mert ha én nem megyek el, a pártfogó nem jön el hozzátok, ha pedig elmegyek, elküldöm őt hozzátok. Nem tudták elképzelni, hogy lehetséges lenne az, hogy ők ne a háttérben legyenek, hogy ne tanítványként lépkedjenek csendesen a mester nyomában. Az igazság az, hogy sokan közülünk ezt ugyanígy nem tudják elképzelni. Nem tudjuk elképzelni, hogy egyszer színre kell lépni, egyszer munkálkodni kezd a mi szívünkben is Istennek a lelke. Egyszer nekünk is ki kell lépnünk a komfortzónánkból. Egyszer bennünket is szolgálatba állít az Úr. Lehetetlennek tűnik, de a lehetetlen valóságá lesz. Dietrich Bonhoeffer, mártír német lelkipásztor mondta egyik igehirdetésében, Jézus testben való eljövetele a világ számára szólt. Lélekben való eljövetele azoknak szól, akik szeretik őt. Jézus Krisztus tehát nem állt meg annál, hogy kitanította, kiképezte, felkészítette az övéit, és rájuk bízta, hogy mit kezdenek ezzel a megszerzett tudással. Nem, testvérek, megadta az erőt is, a bátorságot is szent lelke által, hogy a megváltás örömhíre robbanásszerűen terjedjen el a világon. Nagycsütörtök éjszakáján is könyörög Jézus értük az első tanítványi csapatért a Gecsemáné kert csöndjében. Ahogyan engem elküldtél a világba, én is elküldtem őket a világba. Én őértük oda szentelem magamat, hogy ők is megszentelődjenek az igazsággal. De nem értük könyörgök csupán, hanem azokért is, akik az ő szavukra hisznek én bennem.
Jézus tehát látta az övében azt, amit ők maguk sem láthattak. Látta bennük a jövendőbeli apostolt, és látta bennük a gyülekezet alapítókat, a bátor ige hirdetőket. Látta bennük a lelki gondozókat, a másokért meghalni is kész vezetőket. De azt is látta az Úr, hogy a tanítványok félelemmel és aggodalommal vannak tele, hogy szoronganak, hogy nincs semmi önbizalmuk, hogy a hitük is épül csak pislákol, és testvérek, az az igazság, látja ezt rajtunk is. Ezért mondja nekik, ezért mondja nekünk, várjatok, míg Isten szent lelke által erőt nem kaptok, mert csak ezután fog kibontakozni mindaz, ami bennetek van elrejtve, és ez igaz ma is, igaz ránk is, igaz a mi közösségünkre is. Nem tudunk addig elindulni, és nem tudunk addig érdemben munkálkodni, és szolgálni teljes erőbedobással, elszántsággal, amíg bennem tölt Isten szent lelke a mi szívünket. Isten lelkének a munkáját, testvérek, nem lehet pótolni, és hadd mondjam most így, nem lehet imitálni. Nem lehet magunkat megfeszítve megteremni a lélek gyümölcseit, mert ez nem emberi teljesítmény, ez felülről jövő ajándék. Isten szent lelkének van egy harmadik csodálatos szimbóluma is az ígében, és ez pedig a víz, az élő víz. Talán mindnyájan abban a helyzetben vagyunk most, amikor váratlanul beköszöntött a nyár, a forró nyár, hogy várjuk azt a kicsi égből jövő csapadékot, az áldott nyári esőt, mert kezdenek szomjazni a földek, és könnyen kiég a vetés. És ilyenkor értjük meg igazán, hogy mit jelent néhány cseppnyi égi áldás. Az emberi lélek pedig éppen így szomjazza Isten szent lelkének a jelenlétét. Mert ő az, aki növekedést indít el bennünk, ő az, aki rejtett kincseket hoz fel a mi szívünk rejtekéből. Ő az, aki kibontakoztatja bennünk a szeretetnek, a békességének, az örömnek a gyümölcseit. És tudjuk testvérek, hogy a pünkösd ünnepe tulajdonképpen az aratás ünnepe. János evangéliumában azt olvasok a 7. részben, az ünnep utolsó nagy napján felállt Jézus és így kiáltott, ha valaki szomjazik, jöjjön hozzám és igyék. Aki hisz én bennem, ahogy az írás mondta, annak belsejéből élő víz folyamai ömlenek. Ez pedig a lélekről mondta, akit a benne hívők fognak kapni, mert még nem adatott a lélek, mivel Jézus még nem dicsőült meg. Kedves testvérek, ennek a felismerésére kell eljutnunk, hogy Istennek a munkája, Isten szent lelkének a munkája egyszer csak megjelenik a mi életünkben, előbb talán rejtett módon, előbb inkább csak sejtjük, hogy dolgozik, munkálkodik, azután egészen nyilvánvaló lesz a változás. Egyszer olvastam egy történetben, hogy egy hitetlen ember, egy megrögzött ateista, egy nagyon egyszerű embert, egy ismerősét próbálta meggyőzni a Szentírásban lévő ellentmondásokról is. Az egyik ilyen dolog volt, amit nehezményezett, az, hogy hogyan lehetséges az, hogy mi Isten lelkében legyünk, a lélek pedig mi bennünk. És válaszként azt kapta az ő barátjától, aki történetesen egy kovácsmester volt, hogy ez éppen olyan, mint az a vasdarab, amivel dolgozunk. Én beleteszem a tűzbe, és a tűz pedig belemegy a vasba. Kedves testvérek, Isten jelenlétének élő terében az ember elkezd változni. Először talán csak nekünk lesz nyilvánvaló. Változnak a gondolataink, változnak a döntéseink, változnak az indulataink, változnak a vágyaink. Azután egyre nyilvánvalóbb lesz, egyre egyértelműbb és félreérthetetlenebb lesz a mi környezetünk számára is, hogy itt valami emberfeletti dolog történik. Ez az ember, aki ilyen és ilyen volt, akinek ilyen és ilyen bűnei, erőtlenségei, nyomorúságai voltak, egyszer csak elkezdte lerázni magáról ezeket a láncokat, elkezdett megváltozni, ha mi sokszor hívő emberek is hangoztatjuk, meg vagyunk győződve róla, hogy kutyából nem lesz szalonna. De Isten országában minden szalonna kutyából van,
És kedves testvérek, ott, ahol mi lemondunk emberekről, ott, ahol legyintünk, ott, ahol szétálljuk a karjainkat, és azt mondjuk, hogy ezen már az Isten sem segít, ott éppen az Úr az, aki segít, éppen az ő lelke változtat meg. A tanítványok új életet kapnak Krisztustól, amely minden tekintetben különbözik az addigi életüktől, mert most már másokért fognak élni. Elindulnak, és valóban tanítványát tesznek minden népek, azaz Krisztus levontja a határokat. Mi annyira szeretünk sáncot húzni magunk köré. Mi olyan sokat dolgozunk azon, hogy határvonalakat húzzunk, és hogy kerítéseket emeljünk. De Pünkösd egyik legnagyobb csodája éppen az lesz, hogy a tanítványok olyan nyelveken szólalnak meg, és hirdetik az Isten felséges dolgait, amelyeket ők maguk addig sem nem ismertek, sem nem tanultak. Isten tehát egyfelől kiterjeszti az ő országának a határait, másrészt a mi emberi határainkat lassanként elbontja. Most kérlek, erről is szólni kell ma. Szólni kell akkor, amikor visszatekintünk csaigó szívvel a trianoni határozat 99. évfordulóján. Szólni kell arról, hogy Isten képes átlépni az ember által alkotott határokon, képes hidat verni, hidat építeni közénk, képes megtanítani arra is, hogy szeressük azt az embert, szeressük azt a közösséget, szeressük azt a népet is, akire eddig haraggal, ellenérzéssel gondoltunk. Az Isten úgy kezd el munkálkodni a tanítványok szívében, hogy az ő szívük megnyílik, és egyszer csak készek lesznek arra, hogy elinduljanak, és valóban minden nép felé szolgáljanak. Vannak azonban, tudjuk, határok nem csak országok és népek között, de vannak határok ember és ember között. Talán ma is úgy érkeztünk ide, hogy valamilyen konfliktus, valamilyen vita, valamilyen emberi összeütközés történt a héten, talán épp ma is egy kis veszekedéssel, egy kis vitával indultunk el az Isten házába, mert mindig van ürügy és ok arra, hogy összekapjunk. Isten szent lelke szeretné kimunkálni azt is, hogy ezek a konfliktusok feloldódjanak, ezek a falak is lebontódjanak. Ha csak a gyülekezeteinkre nézünk, ha csak az itt élőkre tekintünk, ha azokat nézzük, akik mondjuk 10 vagy 20 vagy 30 éve neheztelnek valamiért a másik emberre, mert történt egy összetűzés, mert történt egy félreértés, az Isten szeretné ezeket a régi sebeket is begyógyítani. És azt kell mondanom, kedves testvérek, hogy bőven van munkája Isten szent lelkének, de van egy örömhír, van egy jó hír, Isten soha nem szűnik meg dolgozni. Pünkösd nem 2000 évvel ezelőtt történt. Pünkösd csodája akkor indult el, és azóta is zajlik, és azóta is folytatódik. Hiszem és vallom, hogy itt is, most is munkálkodik Isten lelke. Jökösi Bandi bácsinak van egy csodálatos megfogalmazása arról, hogy mi történik Pünkösd után. Nagyon szeretem ezt a gondolatát. Isten szent lelke 2000 év óta írja a cselekedetek könyvét. Olykor veled, olykor velem, olykor ellenedre, olykor ellenemre. De mindig értünk. Mindig értünk. Krisztus tesz egy nagy ígéretet. És szeretném, hogy a két szócska megmaradna a mi szívünkben, amit hazavinnénk, amit magunkban forgatnánk és emésztenénk, amikor azt mondja, hogy én elmegyek, de elküldöm a pártfogót, elküldöm az igazság lelkét, akkor elhangzik két nagyon fontos fogalom. Azt mondja Jézus, hogy veletek legyen mindörökké. Veletek és mindörökké. Isten soha nem fordított hátat. Isten soha nem hagyott magunkra. Néha bebeszéljük ezt magunknak, néha elsügerünk, néha temetjük magunkat. Néha lemondunk minden tervről, minden álomról, minden gondolatról, néha szorongás lesz úrrá rajtunk.
Néha megadjuk magunkat a külső körülményeinknek. Néha elhisszük azt, amit mond a tévé, vagy amit olvasunk az interneten. Néha olyan mélységeket járunk meg, pedig az Isten soha nem vette le az ő kezét rólunk. Az Isten soha nem vette le az ő tekintetét rólunk, és Isten szent lelke nem fordult el. Ma is dolgozik, ma is munkálkodik bennünk, veletek, mind örökké. Testvérek, erre emlékezzünk. Akkor, amikor a magunk mélységeit járjuk, akkor, amikor csüggedünk, akkor, amikor talán a saját szobában ülünk bezárkózva, hogy a tanítványok kultek, csüggetten, félve, mert Isten betör a mi életünkbe, hatalmas erővel, szélrohammal, lángnyelvekkel, megújító szándékkal. És kedves testvérek, mindent a feje tetejére állít, olyan dolgokat láttat velünk, amelyeket korábban el sem gondoltuk, amire azt mondtuk, hogy lehetetlen, az Isten lehetségessé teszi, amiről lemondtuk, mert rommá tört, mert elhibáztuk, az Isten helyreállítja, az Isten újjáépíti. És kedves testvérek, ha a magunk közösségére nézünk, a magunk gyülekezetére tekintünk, lehet, hogy megvannak a saját bírálataink, kritikáink, hogy ez meg ez még lehetne jobb is, ez meg ez változhatna még, de hát úgysem fog sikerülni, úgysem tudunk tenni ellene. És ez igaz, mi emberek nem sokat tudunk tenni, de az Isten szent lelke megújít, megváltoztat, és kedves testvérek, olyan utakat láttat velünk, olyan csodákat láttat velünk, amelyekről korábban azt gondoltuk, hogy lehetetlen. Így legyen, testvérek. Amen. Válaszoljunk énekszóval az ügyére. 250. dicséretünket keressük meg. Szép pünkösdi énekünk a 250. dicséret, annak pedig az első versét énekeljük. Isten élő lelke, jöjj, áldva szállj le rám. Szívünket, imádkozzunk. Kegyelmes mennyi édesatyánk, örökkévaló Istenünk, olyan csodálatos a te terved és elgondolásod a mi életünk felől, mert hiszen látod, Urunk, a mi erőtlenségünket, csüggedésünket, látod, Urunk, a mi alkalmatlan és méltatlan állapotunkat, látod, hogy sokszor süllyedezünk a mi bűneink mocsarában, és sokszor nem látjuk a kiutat, nem látjuk a megoldást. Amikor emberi segítség után nyúltunk, olyan sokszor csalódtunk. Amikor önmagunkban bízakodtunk, olyan sokszor rá kellett jönnünk, hogy kevés hozzá a mi emberi erőnk, kevés hozzá a mi emberi tudásunk, hogy segítsünk önmagunkon. Végül egyetlen reménységünk maradt, és ez te vagy, felséges Istenünk. Te vagy az egyetlen, aki ki tudsz emelni. Te vagy az egyetlen, aki meg tudsz menteni bennünket. És köszönjük, hogy ez volt kezdettől fogva a te terved. Akkor, amikor elküldöd a te áldott lelkedet a világba,
akkor, amikor betöltöd az első tanítványi csapatnak a szívét, akkor, amikor alkalmassá tetted őket arra a nehéz szolgálatra, arra az óriási kihívásra, ami rájuk várt. Édesatyám, mi is megrettenünk sokszor a saját feladatainktól. És tudjuk, Urunk, szolgálatba állítasz. Tudjuk, Urunk, hogy szolgálatba hívsz minnyájunkat. És sokszor nem akarunk menni. És sokszor félünk, és csüggedünk, és meghátrálunk. De kegyelmes Istenünk, nem hagysz ebben az állapotban bennünket. Kérhetjük, és megkaphatjuk a te áldott szent lelkedet, a pártfogót, az igazság lelkét, a bátorság lelkét. Kegyelmes Istenünk, ezért könyörgünk ma hozzád. Jöjj, áldott szent lélek, töltsd be a mi szíveinket. Tégy bennünket készé és alkalmassá arra, hogy Krisztus Urunknak éljünk szüntelenül. Tégy bennünket készé és alkalmassá arra, hogy szolgáljunk másoknak. Tégy bennünket készé és alkalmassá arra, hogy igazán megbocsássunk, igazán elengedjük azokat a bűnöket, amelyeket ellenünk vétettek. Tégy bennünket készé és alkalmassá arra, hogy jövőről gondolkodjunk, hogy álmodjunk és tervezzünk, és elhiggyük neked, Urunk, hogy te békességet és nem romlást terveztél, és reményteljes jövőt adsz nekünk. Tégy bennünket készé és alkalmassá arra, hogy mint lelki közösség, mint lelki család összefogjunk, hogy együtt legyünk az örömben is, együtt legyünk a bánatban, hogy örüljünk az örülőkkel és sírjunk a sírókkal. Tégy bennünket alkalmassá és tészé arra, hogy átlépjünk az emberek által húzott határvonalakon, hogy hidakat építsünk ember és ember között, nép és nép között. Mennyei édesatyánk, olyan nagy szükség van erre, ebben a vészterhes időben, háborús időben. Urunk, állj meg bennünket, hogy legyünk az örömhír hordozói, legyünk a reménység hordozói. Legyünk, mennyei édesatyánk, azok az emberek, akik tudnak vigasztalni, bátorítani, erőt adni másoknak. Könyörgünk betegeinkért, könyörgünk azokért, akik gyógyulást remélnek. Mennyei édesatyánk, te vagy az áldott orvos, építsd fel, állítsd helyre a mi szeretteinket. Könyörgünk a gyász nehéz terhét hordozókért, könyörgünk azokért, akik könnyekkel kelnek és fekszenek. Te kötözd be lelkünk sebeit, te adj nekik vigasztalást, te adj nekik az örök élet reménységét, és könyörgünk azokért, akik erőtlenül tőled eltávolodva élnek, akik a saját családunkban, baráti körünkben ott vannak, akik kereső emberek. Istenünk, hadd legyünk azok az áldott eszközök a te kezedben, akik által megtalálnak téged. Kegyelmes Istenünk, áld meg a szent vacsorát, az úrvacsorai közösségünket is, légy közöttünk. Engedd, Urunk, hogy legyen valódi találkozásunk veled, valódi egységünk egymással, drága fiadért, az Úr Jézus Krisztusért. Könyörgünk, hallgass meg. Amen. Drága testvérek, foglaljuk el helyünket, és röviden a hirdetéseket hallgassátok meg. Nagy tisztelettel és szeretettel jelezném a kedves testvéreknek, hogy a rákövetkező héten alkalmaink Isten segedelmével szokott módon zajlanak. Hirdetném azt, kedves testvérek, hogy talán nem új információ, látják azt, hogy a 21-es TV csatorna stábja itt dolgozik, és ezúton köszöntjük mindazokat, akik a távolból majd látják és hallgatják ennek a mai ünnepi istentiszteletnek a rögzített változatát. Ezzel a mai szolgálattal, ennek a rögzítésével talán másoknak az életében is áldás lehet. Testvérek, hadd kérdessem azt, hogy a fiatalok számára a nyári táborhét
re való jelentkezés elindult, néhányan jelezték is már szándékukat, hogy szeretnének jönni. Tudom, hogy még egy picit távolabb van, hiszen július 8-ától 13-áig lesz ez a táborhét. Mindazonáltal hadd bátorítsam a szülőket, magukat, a fiatalokat is arra, hogy jelentkezzenek időben, mert aki lemaradt, talán kimarad, nagy szeretettel kérem, hogy nálam jelentkezzenek. Hirdetném, kedves testvérek, azt is, hogy Isten segedelmével ebben a hónapban, júniusban, Mezőváriban lesz egy családi csendes nap, amely a korábbiaktól eltérően egy picit most a Betesda Csongori missziónak lesz a rendezvénye. Az ott szabadultak tesznek majd bizonyságot, az ő családjaikat hozzák majd el, de természetesen ez egy nyitott alkalom, és várnak nagy szeretettel és nagy tisztelettel mindenkit. Kérem, hogyha szeretnének jönni, akkor mindenképp jelentkezzenek én nálam vagy a gondnok úrnál. Kedves testvérek, azt is hadd hirdessem nagy örömmel, hogy a héten befejeződött az a felújítási munka, amely a tornyunkat illette. Tudjuk, hogy egy komoly és veszélyes munka volt ez, amire alpinista szakembereket kértünk fel. Ez a megújítás, ez befejeződött, hiszen egyrészt a szerkezetét a toronynak sikerült helyreállítani, másrészt pedig ugye alakozni, festeni. A munkának ez a fázisa, tehát kész, ebben lehet most már gyönyörködnünk. Isten segedelmével, ha erőt ad és a forrásainkat meg tudjuk hozzá teremteni, folytatni fogjuk később a munkát a templom tetővel, a hajónak a burkolatával, és reménység szerint ez is az idén el fog készülni, az Úr is erőt ad hozzá, és meg tudjuk valósítani. Drága testvérek, én bízom benne, hogy a legfontosabb dolgok elhangzottak. Jelezném azt, hogy holnap az Isten tisztelet után, ami szintén a megszokott időben történik, majd Andrécsik Péter presbiterünktől el lehet lesz majd venni a Küldetés című újságnak a pünkösdi számát, tehát ezt holnap lehet lesz majd átvenni. És jelezném azt, hogy a mai ünnepi Isten tiszteletünknek lesz még egy fontos eleme, amely nem ide ment a templomban, hanem majd odakint a templom előtt zajlik. Tudjuk azt, hogy a hét folyamán volt a trianoni békediktátum megkötésének a 99. évfordulója. És tudjuk azt, hogy a mi településünk is érintve volt mind az első, mind a második világháború cselekményeiben, és annak következményeivel mind a mai napig együtt kell élnünk. Éppen ezért egy néhány percen marasztalnám a kedves testvéreket, odakint megkoszorozzuk az emlékművünket és nemzeti imádságunkat is, el fogjuk majd énekelni. Végezetül testvérek, röviden hirdetném az adakozás lehetőségét is az ige szavaival. Istennek pedig van hatalma arra, hogy minden kegyelmét kiárassza rátok, hogy mindenütt, mindenkor, minden szükségesen rendelkezzetek, és bőségben éljetek minden jó cselekedetre. Kérdezem, hogy az elmúlt héten a bűnbánati alkalom perselypénze 222 rénye volt, az elmúlt vasárnapon 873 rénye volt a perselyben. Magát megnevező nem szándékozó családa templom felújítására 10.000 forintot adományozott, szintén magát megnevezni nem szándékozó család a templom felújítására 1.000 rénját adakozott. Az Úr áldja meg mindazokat, akik áldozatot hoznak az ő ügyéért. Kedves testvérek, készülünk az Úri Szent Vacsorára, a 260. dicséret első és második versét énekelve. 260. énekünket énekeljük tehát első két versével, hirdetvén az Úr halálát, Uram, néked adunk hálát. Thank you.
Hallgassátok meg, szeretett testvéreim, mi módon szerezte Jézus Krisztus az úri szent vacsora sákramentumát. A legbővebben elénk adja ezt Pál apostol a korintusiakhoz írott első levelének 11. részében, a 23. verstől a következőképpen. Én az Úrtól vettem, amit át is adtam néktek, hogy az Úr Jézus azon az éjszakán, melyen elárultaték, vette a kenyeret, hálát adván megtörte, és ezt mondotta, vegyétek, egyétek, ez az én testem, amely ti életetek megtöretik, ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Hasonlóképpen vette a poharat is, miután vacsoráltak, és ezt mondotta, e pohár amaz új szövetség az én vérem által, ezt cselekedjétek, valamennyiszer isszátok az én emlékezetemre. Mert valamennyiszer eszitek-e kenyeret, és isszátok-e poharat, az Úrnak halálát hirdessétek, amíg eljön. Testvéreim, hallottuk az ígét, szemünk előtt vannak a látható jegyek, az Úr halálát hirdetés annak jó téteményét kínálja nekünk, hogy felkészítsen az ő eljövetelére, próbáljuk meg magunkat, valljuk meg bűneinket imádságban. Úr Isten, örökkévaló és mindenható Atyánk, éme egybe gyűltünk itt, a szentek egyességében, az angyalok és üdvözült lelkek társaságában trónusod elé visszük áldozatunkat. Megvalljuk és megismerjük szent felséged előtt, hogy szegény bűnösök vagyunk, bűnben fogantatva hajlandók minden rosszra, és soha meg nem szűnünk áthágni szent rendeléseidet. Mikor ezt cselekedjük, igazságos ítéletedből romlást és kárhozatot vonunk magunkra. Mindazáltal, Uram, bánjuk, hogy téged megbotránkoztattunk, s károztatjuk magunkat és bűneinket, igaz bűnbánattal kérve, hogy a te kegyelmed jöjjön segítségül minékünk. Alázattal kérünk, szerető, érgalmas Atyánk, hogy könyörülj rajtunk, töröld el bűneinket, növeld és sokasítsd meg rajtunk napról napra szent lelked ajándékait, hogy igaz bűnbánatunk teremje a megtérés gyümölcseit, amelyek kedvesek te előtted. Vallást teszünk azért a te színed előtt, hogy egyszülött fiadba, mi Urunk Jézus Krisztusba vetjük egyedül hitünket és reménységünket, bizonyosak lévén afelől, hogy hit által részeseivé lehetünk a te benne kijelentett kegyelmednek, melyet adj meg nekünk itt és az örökké valóságban, az ő nevéért. Amen. Drága testvéreim, miután bűneinkről vallást tettünk, tegyünk vallást hitünkről is, mondjuk el együtt felhangon az apostoli hitvallást. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, ő egyszülött fiában, mi Urunkban, ki fogantaték szent lélektől, születék Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghala és eltemetteték, száll alá bokrokra, harmadnapon halottaiból feltámad, felméne mennyekbe, ül a mindenható Atya Istennek jobbján, onnan lészen eljövendő ítélni eleveneket és holtakat. Hiszek szent lélekben, hiszek egy közönséges keresztény anya szent egyházat, szenteknek egyességét, bűneinknek bocsánatát, testünknek feltámadását és az örök életet. Amen. Drága testvéreim, bűnbánat tartásunk és hitvallás tételünk után, a szent jegyek vétele előtt feleljünk a következő kérdésekre őszinte szívvel és hallható szóval. Testvéreim, hiszitek-e, hogy ebben a sákramentumban adja nekünk az Úr Jézus Krisztus szent lelke által bűneink bocsánatára és lelkünk örök üdvösségére az ő szent testét és vérét? Én ezt hiszem és vallom. Hiszitek-e, hogy a szent vacsora Krisztussal és az ő szent egyházával való közösségnek és a megszentelt életnek jele és pecsétje?
Én ezt hiszem és vallom. Ígéritek-e, hogy hálából odaszánjátok magatokat élő, szent és Istennek kedves áldozatul. Ígérem és fogadom. Szeretett testvéreim, veletek együtt mindezeket én magam is hiszem és vallom, ígérem és fogadom. Most azért én, mint az én Uramnak és megváltómnak, Jézus Krisztusnak, méltatlan bár, de elhívott szolgája, hirdetem néktek a ti bűneitek bocsánatát és az örök életet, melyet megáld a mi Urunk Istenünk ingyen kegyelméből az ő szent fiának érdeméért, mindnyájunknak. Amen. Testvéreim, akik elkészültünk illőképpen, járuljunk a szent asztalhoz, alázatos szívvel és szép rendben. Az úrvacsora vétele alatt hagyományosan énekeljük a 258. dicséretnek a 6. versét. 258. énekünk 6. verse így kezdődik. Szállj le most mennyből életnek kenyere, és a 299. énekkel folytatjuk majd. A 299. ének az Isten bárányára letészem bűnöm én. Thank you.
296. dicséret, amint vagyok sok bűn alatt. Száz tizenegyedik dicséretünket énekeljük. Tisztítsd meg szíved, Jeruzsálem népe. Yeah.
Szeretett testvéreim, kedves gyülekeztek, így szerezte a mi Urunk Jézus Krisztus az utolsó vacsorát, így éltek vele az apostolok, az egyházatyák, reformátoraink és hitvalló őseink, és Isten kegyelméből ma így élhetünk vele mi is. Mielőtt elbocsátanánk, azonban titeket kérünk és intünk, hogy Isten kegyelmét hiába valóvá ne tegyétek magatokban, ne uralkodjék többé ti bennetek a bűn, sőt, viseljétek magatokat a ti keresztény rendeltetésetekhez méltóan, hogy semmi titeket meg ne foszthasson Istennek a ma szeretetétől, melyet kijelentett és hozzátok megbizonyított Jézus Krisztusban. Legyetek, mint az ő szentjei és szerettei könyörületesek, öltözzétek fel a jóságot, alázatosságot, szelídséget és béketűrést, szenvedjétek el egymás szeretetben, és ha egymás ellen valami panaszotok volna, bocsássatok meg egymásnak, miképpen Krisztus is megbocsátott ti néktek, és Istennek békessége uralkodjék a ti szívetekben, amelyre hívattatok is egy testben, mielőtt megtérnénk hajlékainkba, gyertek, emeljünk fel szívünket, adjunk hálát Isten velünk között kegyelméért. Kegyelmes mennyei édesatyánk, örökkévaló Istenünk, köszönjük, hogy nem a mi alkalmasságunk, és nem a mi méltóságunk alapján jöhetünk hozzá, hiszen semmink nincs, amit ne tőled kaptunk volna, ami életünknek erőtlenségével, bűneivel, elhibázott dolgaival érkezünk hozzád, kegyelemre utalva, a te atyai szeretetedbe kapaszkodva, és köszönjük, hogy ennél a szent asztalnál ezt a kegyelmet, ezt a megbocsátást kapjuk. Kapjuk annak az ígéretét, Urunk, hogy te velünk vagy, és velünk leszel valóban minden napon a világ végezetéig. Hogy a mi szívünkben elkezdted a te munkádat, a te szent lelked titokzatosan, emberileg felfoghatatlanul dolgozik bennünk, és hiszük, hogy azt a munkát, amelyet elkezdett bennünk, be is végzi a Krisztus Jézus napjára. Mennyi édesatyám, köszönjük, hogy kegyelembe fogadott emberek vagyunk, kegyelemből élő emberek vagyunk. Köszönjük, hogy megtartottál mindez idáig. Köszönjük, hogy elhoztál erre a mai alkalomra is. Áld meg, kegyelmes édesatyánk, a mi életünket. Áld meg, Urunk, a mi szolgálatunkat, bizonyságtételünket. Áld meg bennünket gyülekezetként, és légy a mi őriző pásztorunk. Drága fiadért, Jézus Krisztusért könyörgünk, hallgass meg. Amen. Mondjuk el együtt, drága testvéreim, az Úr Jézustól tanult imádságot. Mi, Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, még éppen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Mindezek után Istennek népe, az Úr Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Istennek szeretete, és a Szentlélek megáldó és vigasztaló jelenléte legyen és maradjon mindnyájunkkal. Amen. Drága testvéreim, énekeljük el hitvalló énekünket, mindig velem, Uram, mindig velem.
helyünket, drága testvéreim! Mai ünnepi alkalmunk záró éneke, a már megkezdett dicséret, a 250. ének, a már megkezdett 250. éneknek énekeljük második, harmadik és negyedik versét. A második verse a 250. éneknek így kezdődik: Isten élő lelke, jöjj, légy vezérem itt. Testvéreim, öröm ünnep ez a mai Szent Pünkösd ünnepét. Alapvetően mi örömmel ünnepeljük is Isten lelkének kiáradását, az ő munkáját. Valóban hálás szívvel vesszük mindig, és mégis a mi ünnepünknek van egy olyan eleme, ami lehet, hogy nehéz a szívünknek, és mégis meg kell róla emlékeznünk, és erre egy néhány percet oda kell szánnunk, hiszen
99 éve annak, hogy egy csúfos, gyalázatos békediktátumot ránk erőltettek, amely tudjuk az első világháború lezárásának az egyik dokumentuma, ami számunkra azt jelentette, hogy elszakadva az anyaországtól élünk közel egy évszázada. Mégis hiszük és tudjuk, hogy a mi Urunk és Istenünk a történelem ura, és annak ellenére, hogy sokféle módon, sokféle úton próbáltak bennünket eltiporni, megsemmisíteni, Isten engedte, hogy megmaradjunk, engedte, hogy megtartassunk az ő kegyelméből, és ma ezért kell hálát adnunk ma, ezért kell, hogy a szívünkből felfakadjon a mi nemzeti imádságunk is, a himnusz. Gondok Uram, megköszönjük az emlékművet, amely az első és második világháború helyi ráti áldozatainak az emlékműve, és azután elénekeljük a himnuszt közösen. Megkérem a kántor urat, hogy kezdje meg. Isten.